Hello! Hát a citrom legyen a kamera állvány. Hol van? Vagy nem szponzorált tartalom, vagy a Lionos doboz, amit megcsináltam szép ceruxal. Próbáljuk ki ezt. De amúgy idéglenesen ez lesz. Még nem veszünk egy Gorilla Podot, mert végre belement. Be kell tenni CD-ket, hogy megálljon. Azt mondta az egyik videós, akinek 200 feliratkozója van, hogy értelmetlen ezeket csinálok, ezért most megpróbálok nem értelmetlen videókat csinálni. De miért az értelmetlen? Írjatok le kommentbe, bár nagyon írjatok kommentbe. Szóval például iratkozzatok. Ha nem iratkoztok, szomorú lesz. Na mindegy. Karácsonyi ajándékokat fogunk bemutatni. Úgy belement egy bogár reggel számba már. Jön be. Még nem láthatjátok. Ez tesómé lesz. Egy traktor, aminek ki van törve a kerek. Na így már jobb. Meg még nincs befejezve, ez egy traktor. Kartonból. WC ülők is kartonból. Igen. Ez az egyik ismerősömnek lesz. Tudom, fordítva van írva, de ez egyik testvéremnek lesz, Krisznek. Igen. Aztán ennyi, mert még nem találtam ki még mi legyen. Na. Amúgy mi az értelmes? Nálam. Gyunkoborkát vagy gyunktejet. Nem tudom. So much time later. Mindjárt jövök. 3, 2, 1. Mutatni nem tudok. És az erő legyen veletek. Tegnap volt a Star Wars 7. része, és aztán jövő, nem tudom melyik vasárnap lesz az utolsó csedik. Szóval sziasztok! Na szóval itt lennék, új kameraállás, ez jó a Lionos doboz. Nem szponzorált tartom, de azért szponzorálhatna. Ettől a kartonból megpróbálunk egy pillangót csinálni. Szóval van itt nekem egy ollóm, egy körzöm, ami nem tudom minek, és várjatok, hozok terület. Itt vagyunk, hát hoztam egy, ez nem vonalzó. Hoztam üdítőt, don't sponsor. Aztán ugye itt vannak a cuccok. Először is kell csinálnom 2 pengetartó részt. Megfogjuk a kis vonalzónkat, valahol lerakjuk, remélhetőleg láttok. A nagy fejemtől. Húzunk, amekkorát akarunk. Ez nem olyan szuper modern izé lesz, és amekkorát akartok, abból 4-et kell húznotok, 4 csíkot. Na, ezt én most kivágom. De ti csináljátok már. Hiszem van. Mert még megkérdeznétek, és 3-an csináltam. Nem baj, majd mindjárt. Még lesz egy felkás. Megkérdezitek, miért 4-et, mert egy oldalra kell. Várjatok. Jobban, hogy látjátok szerintem, mint itt elő. Várjatok, inom kell már. Közben itt fűt a konvektor engem. Na, szóval megvan az alapunk. Fogjuk az ollónkat. Kivágjuk.
Mielőtt még megkérdeznétek, miért csináltam ötöt, mert ez túl vékony lett. Ezt addig kivág. Megvan. Akkor rájöttem, miért kell a következő. Hogy lyukat tudjunk szúrni, de érdemes őt így összevágni őket. Ezt is ki fogom vágni. Először, hogy megyek el valamit? A pengihez majd ez kell, de viszont most ez nem kell. Először is ezzel dolgozunk. Ne várjatok, ezt én földarabolom. Mert ezt nem vágom ki. Hogy lássátok, hogy kell. Egyenesen próbáljátok. Megsütöttük a megtől. Sajnos nincs time-lapse a telómon, ezért nem tudom felgyorsítani. Na szóval megvan. Akkor 4 ilyen csíkot kaptok. Akkor fogjátok a celluxotokat. Én már elkezdtem egy... Aztán az rossz lett. Itt van, látjátok? Erre kell a cellux. Hogy így összebírjátok. Várjátok, mert én még megtalálom a celluxot. Itt van. Megvan. Szóval ezt összeragasztátok, de nem is akárhogy. Kell egy teteje. Meg nem a egészet, ezt most megmutatom itt a celluxunk. És nem itt a legtetejénél kezdünk bele a celluxozásba, hanem az alatt. Egybe ragasszuk a másikkal. És kell mérni, hogy melyik jó hozzá, mert hogyha nem jó hozzá, akkor nem fog illeszkedni, és akkor kilóg, és akkor vághatok belőle, mint akartok. Ez megvan. Aztán ezt az üres részt direkt hagytuk ki, mert amikor ki fog nyílni, akkor itt bele fog ütközni. Szóval most fogjátok a celluxotokat, hol becelluxoztátok. Oda teszitek, de nem úgy, mint az előbb, hanem így. Remélem látszik a cellux. Szóval megfogjátok. Most látszódik elvileg, mert ráfókuszoltam, nem láttátok. Na szóval megfogod, így ragasztod rá, így hosszában. Szóval megvan ez a stratégia. És akkor ennyi. Akkor még az alját összeragasztod. Ezt meg kell csinálni még az ugyanezzel. Na, addig azt kivágom. Ezeket addig félretesszük. Itt kell kijönnie. És itt az alja, amit összeragasztottátok. Itt ezt még hagyjuk. Ezt így félre rakjuk. Így megfogjuk. És csinálunk belőle egy penge alakot. Amiért akartok, olyan pengét csináltok. Csak én az egyeneset ajánlom legjobban. Nem azért, hogy elvegyem az ilyen görbepengéjű ettől. Azért, mert a görbepengét azt közülvel kell. Olyan vastagra kell, amekkora a izé. Szóval megvan. Ezt kivágjátok. Mint szinte minden. Hát be lehetett celluxozni, hogy ne annyira szakadjon el. Ajánlatos is. Meddig az összes pillangóm elszakadt. Eddig csináltam. Legjobb karambitomnak is
úgy kellett vége lennie, hogy így ez fémből volt, meg úgy kb. Mindenből. Hát igen, csak hát a pengéje. Nem a pengéje, tudjátok, azt a pörgetős része, ahol meg kell fognod a hüvelykujjadon. Az így elszakadt sajnos. És ha akarjátok, így celluxozzatok be, így érdemes, hogy megkeresett celluxot pazaroltok. Sikerülni becelluxozni. Yep. Ez a karton már nagyon nem kell, szóval szerethetjük. Na, szép lett körbe, nem baj, szakadj. És olyan balkik vagytok, mint én, hogy ott egy cellux sáv, akkor azzal ne törődjetek. Most kellene ezek. Hogyha hoztam magaddal a körzőt, akkor jól jártál, csak várjatok el, fogpiszkáló. Na szóval itt vagyok. Megfogjátok az egyiket, most tök mindegy, ahol nem celuxoztátok be, ott szúrtok egy lyukat. Lehetőleg úgy, hogy mindkét oldalra átmenjen. És tudjátok, hogy hova szúrni. Na igen, ugye átszúrtátok. Így. És azért van rejtező lyuk, hogy beledugd a fogpiszkálót, nem félreérteni. Lehet, hogy már sikerült is valakit félreérteni. Itt ki kell tágítani, pörgetni kell benne, meg ilyenek. És akkor itt szépen lassan kitágulni. Akkor így. Ha tudjátok rajta pörgetni, akkor már jók vagytok. És most meg kell csinálni a másikkal is. Ha megvagytok, akkor a pengét oda kell igazítani, ahova akarjátok, hogy szúrja a lyukat. Ajánlatos úgy vágni a pengét, hogy úgy, hogy ne a szélén legyen annyira. Értitek? Bocsánat, mert ez a videó alatt nem lesz zene. Úgy megvan, és átszúrtatok meg ilyenek. Fogjátok az egyik részt, és így oda teszitek, ahol a lyuk van, de mind a három lyuknak ott kell lennie. Fogpiszkálót, na jó, fordítva tettem rá. Nem. És a fogpiszkálót úgy átszúrjátok rajta, hogy mind a hárman átmenjen, és akkor ilyet kaptok. Egy ilyen pengét, amin van valami. És ezt elvileg most be is tudjátok csukni, csak hogyha nem lennék balfasz is. És nem tettem volna oda azt a egy cellux sávot, akkor még jó is lenne. És akkor ez. Innentől ugyanez. Én Gamer voltam. Iratkozzatok fel Ramson 9-re és Enderre is. Sziasztok!